most itt vagy ugye, megnyomod a Windows, vagy R-et, ez előjön, beírulsz, és szállalokkal, local app, Dr. szállalokkal. Oké. Itt lemész, megkeresel azt, hogy Under, rájössz. Pálya 0, mozdításra jegyzettembe, itt van ez. Na, a nevettől számolva menjél le 13-at. Én úgy szoktam csinálni, hogy a 4-es alá, hogy itt van a 4-es, és az alá lemegyek, hogy 1, 2, 3, 4, nullát kifelé 52-re, és az 52-től lemegyek 2-t, 1, 2, ezt kicserélem 53-ra. Ezt így elmented, kilépsz, ebből is. Újraindítod az Undertale-t. Látod, most indul. Mindent csináltál, akkor ez a 2 item előtt itt lesz az inventory-ban. És akkor ezek lesznek a statjaid. Adtak 99 bízás.